A termálfürdő mellett található parkban kedden délelőtt hivatalosan is átadták városunk Kultplay játszóterét, amely a dél-komáromi csillagerődöt formálja. Az ünnepségen két óvoda gyerkőce is részt vettek, akik a város és a beruházást lebonyolító Ponsz Danubi Európai Területi Társulás vezetőivel együtt vágták át a szallagot. Az Európai Unió által is támogatott pályázat keretében összesen 9 hazai és magyarországi településen készülnek hasonló tematikus parkok. Korábban hosszú ideig Komárom hátránya volt, hogy lényegében a Duna elválasztotta ezt a természetes európai régiót. Most viszont nagyon jó lehetőséget biztosít arra, hogy a határ menti projektek, pályázati pénzeket kihasználjuk, és olyan dolgokat tudjunk megvalósítani, ami összehozza az embereket, ami még élhetőbbé, még családiasabbá teszi a környezetet. Ennek egy nagyon jó példája a Coldplay, ami lényegében épített örökségeinket jeleníti meg. Az Európai Unió által támogatott Coldplay projekt 85%-át az Európai Beruházási Alap finanszírozta az Interreg Szlovákia-Magyarország együttműködési program keretében. 10%-ot az egyes tagállamok, tehát Szlovákia és Magyarország, 5%-ot pedig az önkormányzatok önerőként tesznek bele. A város azonban további beruházást is tervez az új játszótéren. Az önkormányzatra még a következő időszakban vár az, hogy a környezetet is felújítsuk. Az itt található járdák egy része el lesz távolítva, hogy több legyen a zöld terület, a többi része, a szükséges részek pedig föl lesznek újítva. Erre már elfogadott az önkormányzat 50 ezer eurós tételt, és az ősz folyamán, amikor nem lesz ez a tikkasztó hőség, amikor lényegében füvesítés is szinte lehetetlen, természetesen a füvesítés és további fák ültetése is megvalósul, hogy kényelmesen tudjanak a családok idejönni, kikapcsolódni, a szülők, nagyszülők figyelve a gyereket tudjanak egy jót beszélgetni, a gyerekek pedig aktívan tudjanak kikapcsolódni. A Ponsz Danubi Európai Területi Társulásnál 2017-ben született meg a gondolat, hogy a Duna egyik oldalán található jellegzetes épített örökséget a másik oldalon egy tematikus parkként, játszótérként építsék meg. Szimbolikus projektről beszélhetünk, amelynek keretében 9 ilyen tematikus park jön létre, 8 már elkészült és látogatható, egy pedig jövőre készül el. És ugye ezzel arra buzdítunk mindenkit, hogy aki bárhol, bármelyik városba belebotlik egy ilyen parkba, az látogassa meg egyrészt az eredeti emléket, másrészt pedig látogassa körbe az összes többi parkot. Én azt szoktam mondani családos emberként, hogy fél évre meg a hétvégi program a régióban. A Ponsz Danubi Európai Területi Társulás 10 évvel ezelőtt jött létre, és tevékenységének köszönhetően számos beruházás sikerült megvalósítania a Duna mindkét oldalán. De a társulásnak nem csak gazdasági jelentősége van. Arra is nagyon-nagyon jó, hogy jobban megismerik egymást a határ két oldalán élők, nem csak egy hivatalos vagy bevásárló turizmus tud működni, hanem egymás városát, egymás települését még jobban megismerhetjük. Közösségek tudnak kapcsolódni, mondjuk a gyerekek vagy családok tudnak ilyen módon még jobban együttműködni és megismerni egymást, amely aztán a össznemzeti és a magyarság megerősödését is szolgálhatja, a megmaradást is segítheti, de az itt élő szlovákságnak is egy nagyon jó lehetőséget nyújt arra, hogy a magyarországi, akár a szlovák településeket is megismerve, de a városok közötti együttműködésbe is bekapcsolódva egy teljesebb életet élhessünk itt a Kárpát-medencébe. Úgyhogy ezért is vagyok hálás, a Jóisten segítse Komáromot, erősítse, hogy ebben a szövetségben egy erős partner maradhasson továbbra is.